Csak akkor születtek nagy dolgok, ha bátrak voltak, akik mertek, s ha 100-szor tudtak bátrak lenni. 100-szor bátrak és viharvertek. Az első emberi bátorság áldassék, a tűz csiholója, aki az ismeretlen lángra úgy nézett, mint jogos adóra. Mint egy isten, hóban vacogva fogadta szent munkája bérét. Még ma is minden bátor ember csörgedezteti az ő vérét. Ez a világ nem testálódott tegnaphoz húzó rancspulyáknak. Legkülönb ember, aki bátor, s csak egy külön van, aki bátrabb. S aki mást akar, mint mi most van, kényes bőrét gyáván nem óvja, mint ős ősére ütött Isten, a fölséges tűz csiholója.